Míg nézed a meditatív főzést és a hangokat, elmondom neked, hogy a szegfűszektea az egyik legerősebb természetes parazita ellenes szer, amely bizonyítottan képes elpusztítani a bélférgeket, parazitákat és azok petéit is. Míg a legtöbb gyógynövény csak a kifejlett férgekre hat, a szegfűszekben lévő eugenol nevű illóolaj képes feloldani a paraziták petéinek külső védőburkát is, így teljesen megszakítja az élősködők szaporodási ciklusát. Hogyan fejti ki a parazita ellenes hatását? Elpusztítja a petéket, az eugenol áthatol a paraziták petéinek falán, és elpusztítja azokat, megakadályozva az újbóli fertőzést. Bénítja a kifejlett férgeket, sokkolja az élősködők idegrendszerét, így azok leválnak a bélfalról és kiürülnek a szervezetből. Gombaellenes hatása is van, hatékonyan küzd a Candida albicans és más bélrendszeri gombás fertőzések ellen is, tisztítja a bélrendszert, erős fertőtlenítő hatásával segít helyreállítani az egészséges bélflórát a tisztítókúra után. Egy pár napig, tehát egy hétig, 2 hétig lehet ezt csinálni, 2 csészével naponta, úgyhogy ez már itt 20 perc körülbelül.